Sziasztok, Jelszanita vagyok, a Tibetán Subdaljan Orbozangpó gazdája. Kislányommal megmutatjuk nektek most, hogy szólnak a hangtárak. Mutasd meg, Csilla papi! Szépen a bőrös bottal úgy kell dörzsölni, hogy a közepe felé kell egy kicsit nyomni, és a lehető legnagyobb felületen érjen hozzá a bot, ne csak ilyen pontszerűen, hanem így illeszkedjen a tálhoz.